van valami feladat belőle. Hát itt Jó napot kívánok! kutyafutárban semmiképpen nem csináljuk. Hát meg ezzel meghozzuk a hírt, ami róla szól. Jó, Jó napot kívánunk! Tisztelettel köszöntünk mindenkit. Köszönjük a fotóriportereknek az érdeklődést, és kérjük, hogy a írott média számára is tegyék lehetővé a hozzáférést a sajtótájékoztatott tartókhoz. Jó napot kívánunk, tisztelettel köszöntünk mindenkit. A mai délelőttön a Fidesz elnöksége ülést tartott, amely ülésen az elnökségi tagok áttekintették a népszavazási kezdeményezés kapcsán kialakult helyzetet, és áttekintették azokat a szakértői, jogászok és szakértők által elkészített anyagokat és előterjesztéseket, amelyek a népszavazási kezdeményezéssel kapcsolatban az elnökség asztalára kerültek. Az ezzel kapcsolatban meghozott döntésről, illetve döntésekről, most pedig Orbán Viktor, a Fidesz elnöke tájékoztatja önöket. Elnök úr, parancsoljon. Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm a hölgyeket és az urakat. A Fidesz mai elnökségi ülésén az a döntés született, hogy a választási eljárásról szóló 1997. évi törvényt módosítani szeretnénk, és ennek érdekében módosító indítványt nyújtunk be. A törvényjavaslatot Semjén Zsolt és jómagam, valamint dr. Salamon László és dr. Répási Róbert jegyzik majd. Megengedik, először röviden ismertetném a módosítás tartalmát, és utána pedig néhány indokló gondolatot fűzök majd hozzá. Előre szeretném jelezni, hogy magát a törvénymódosítás szövegét elektronikus úton önök, illetve a szerkesztőségeik meg fogják kapni, és a teljes szöveg rendelkezésükre áll majd reményeim szerint perceken belül. Több apró módosításon túl ennek a törvénymódosítási javaslatnak a központi eleme az, hogy abban az esetben, ha az Országos Választási Bizottság a népszavazásra benyújtott kérdést nem ítéli alkotmányosan elfogadhatónak, és ezzel a döntésével szemben a kezdeményezők az Alkotmánybírósághoz fordulnak, akkor szemben a mostani helyzettel, ahol az Alkotmánybíróság csak megsemmisítheti az Országos Választási Bizottság határozatát, és új eljárásra kötelezheti az OVB-t, ez a mostani helyzet. Ezzel szemben az Alkotmánybíróság, ha egyszer már utasította új eljárásra az OVB-t, a második alkalommal megváltoztathassa az OVB döntését. Tehát ne csak megsemmisíthesse és visszaküldhesse, hanem maga hozhasson kötelező érvényű határozatot. Ennek a módosításnak az az értelme, hogy a mai áldatlan állapoton változtassunk. Ma ugyanis az Országos Választási Bizottság az Alkotmánybíróság fölé helyezi saját magát. Az Alkotmánybíróság által megadott irányt nem hajlandó követni, és az a játék, miszerint az Országos Választási Bizottság elutasítja a kezdeményező kérését, a kezdeményező élve állampolgári jogával az Alkotmánybírósághoz fordul, az megsemmisíti az Országos Választási Bizottság alkotmányellenes döntését, és új eljárásra utasítja, ez a játék, az eljárás ma számtalanszor megismétlődhet. És oda vezet, hogy az állampolgárok nem tudnak élni a népszavazáshoz kötődő alkotmányos jogukkal. Ez a módosítás a magyar demokráciának ezt a hiányosságát hivatott orvosolni. Az Alkotmánybíróság, ha egyszer már megsemmisítette és a határozatot, és új eljárásra kötelezte az OVB-t, de ismét elé került az ügy, akkor érdemben elbírálhatja, és az kötelező mindenkire nézve. Egy másik pontja, változtatás alá vont pontja a hatályos választási törvénynek, de ez csak részletkérdés az előbb elmondott fő javaslathoz képest, hogy az első döntésekor az Országos Választási Bizottság teljes körű minősítést kell készítsen a népszavazási kezdeményezésről. Ma ugyanis az a helyzet, hogy valamilyen indokkal az Országos Választási Bizottság elutasítja a kezdeményezést. Az Alkotmánybíróság nem fogadja ezt el, megsemmisíti, új eljárásra utasítja az OVB-t. Akkor az elővesz egy másik évet, és azt mondja, hogy lehet, hogy az előző érvem alapján nem alkotmányos, de van egy új érvünk, ami alapján alkotmányellenes. Ezért az első alkalom, amikor az Országos Választási Bizottság kialakítja az álláspontját, akkor teljes körű értékelést kell adnia, és később már újabb érvet nem vonhat be a jogi minősítésbe.
Nos, ez a módosításnak a lényege, ezt a mai napon be is nyújtjuk. Ha megengedik, mögé, a tartalmi ismertetés mögé szeretnék néhány indokot is megemlíteni. A mi értékelésünk szerint a mai helyzet nem csak áldatlan, hanem alkotmányellenes is. Az Országos Választási Bizottság kétségbe vonja és elveszi az emberek egyik alapvető alkotmányos jogát. Mi rendszerváltó demokratikus pártként nem tehetünk mást, kötelességünket teljesítjük, amikor a jogaikban megsértett emberek oldalára állva megpróbáljuk megvédeni az ő alkotmányos jogaikat ezzel a módosítással. A feladat komoly, politikai nyilatkozatokkal nem lehet eredményt elérni. Miután a feladat komoly, egy komoly kezdeményezésre van szükség, vagyis világossá kell tenni, hogy az Országos Választási Bizottság alkotmány ellenes döntésével szemben minden szabadon választott magyar parlamenti képviselőnek kötelessége föllépni. Ez nem pártkérdés. Az alkotmányos rendet és az emberek alkotmányos jogait minden képviselőnek esküjéből fakadóan kötelessége megvédeni. Különösen így van ez, ha a legjelentősebb jogosultságról van szó. Mindenkit szeretnék emlékeztetni az Alkotmánybíróság egyik 1997-es határozatára, amely a következő nagyon merész és erőteljes mondatot tartalmazza. Idézem. A közvetlen hatalomgyakorlás a népszuverenitás gyakorlásának kivételes formája, amely azonban kivételes megvalósulása eseteiben a képviseleti hatalomgyakorlás fölött áll. Tehát a parlamenti hatalomgyakorlásnál erősebb a népszavazáson megvalósuló döntés. Tehát világos, hogy egy parlamenti képviselőnek mindenfajta alkotmánysérelmet, mindenfajta demokratikus jogsérelmet meg kell akadályoznia, ha ilyen helyzetet talál, akkor pedig orvosolnia kell. De különösképpen fönnáll ez a kötelezettség minden MSZP és minden Fideszes vagy bármilyen pártállású képviselőre nézve, hogyha az Alkotmánybíróság döntése szerint a legfontosabb hatalomgyakorlási módszert és lehetőséget tagadják meg a választópolgároktól. Természetesen nem hinnék el rólam, illetve tőlem, ha azt mondanám, hogy nincs elképzelésem, hogy mi húzódik meg az Országos Választási Bizottság alkotmánysértő magatartása mögött. Van erről elképzelésem. Az a meggyőződésem, hogy ma az Országos Választási Bizottság és a kormány között politikai együttműködés jött létre. Ennek a politikai együttműködésnek az a célja, hogy megakadályozzák a népszavazást. Jól látható, hogy a hatalmat gyakorlók rettegnek a népszavazástól és a parlamenten kívüli demokratikus eszközöktől. Ezért úgy látom, hogy a kormány az OVV-vel azért kötött megállapodást, hogy megakadályozza a népszavazást, vagyis a hatalmon lévők láthatóan semmilyen eszköz használatától sem riadnak vissza. Ha mindezt történelmi összefüggésbe helyezzük, azt mondhatom, hogy a Magyar Szocialista Párt tavasszal elvette az emberektől a szabad választás lehetőségét, elvette az emberektől azt a lehetőséget, hogy az ő személyes életük számára a legfontosabb kérdésekről maguk dönthessenek. Ma olyan lépéseket valósít meg, amelyekre senki sem hatalmazta föl. Most azonban az alkotmány szabályai alapján, népszavazás módján visszaadhatnánk az embereknek azt a lehetőséget, hogy az ő életük szempontjából legalapvetőbb kérdésekről mégiscsak elmondhassák a véleményüket, sőt, ők dönthessenek ezekről a kérdésekről. Nyugodtan kijelenthetjük, figyelve az Országos Választási Bizottság határozatait, hogy ez egy politikailag elfogult testület, amely jogilag elfogadhatatlan döntéseket hoz, valójában rendeltetés ellenes joggyakorlatot folytat. Az Országos Választási Bizottság az Alkotmánybíróság fölé helyezi magát azzal, hogy semmibe veszi annak határozatait. Én tudom, hogy hosszú az a 2 tucatnyi oldal, amelyben indokolta, vagy az a jegyzőkönyv, amely arról készült, hogy hogyan indokolja az Országos Választási Bizottság például a tandíj ügyében az elutasító döntését, de mégis arra kérném önöket, hogy olvassák el azt a dokumentumot, mert ilyen mélyen antidemokratikus dokumentumot nagyon ritkán olvashat az ember. Ahol nyíltan kimondja az Országos Választási Bizottság 1-2 tagja, hogy ők úgy gondolják, hogy rájuk nézve az Alkotmánybíróság döntése nem kötelező. Sőt, van, aki megengedi magának a dokumentum szerint, hogy
hogy azt mondja, hogy az Alkotmánybíróság döntése az OVB-re nem kötelező, de rá, mint az OVB tagjára biztosan nem. Szóval azt kell mondanom, hogy képtelen helyzetek jöttek létre, és meggyőződésünk szerint, miután az emberek biztonsága nem csupán anyagi biztonságból áll, hanem része annak a jogbiztonság is, azt kell mondanom, hogy azzal, hogy az OVB hadat üzent az alkotmányosságnak, az emberek jogbiztonságát, jogbiztonság érzetét is veszélyezteti. Nekünk, parlamenti képviselőknek, még egyszer mondom, pártállástól függetlenül ilyenkor nem szabad hallgatnunk, sőt, a szavunkon túl a tollunkat is fel kell emelni, törvénymódosító javaslatot kell készíteni, és azt kell kérnünk a parlamenti képviselőktől, hogy teljesítsék ők is kötelességüket, állítsuk helyre az emberek alkotmányos jogait ennek a törvénymódosító javaslatnak az elfogadásával. Figyelmüket köszönöm. Köszönjük szépen, tehát minden szerkesztőség elektronikus úton a sajtótájékoztató után azonnal meg fogja kapni az előterjesztés szövegét, tehát az arra vonatkozó esetleges kérdésekre nyilván abból a megfelelő válaszok megtalálhatók. És most nézzük a kérdéseket, Magyar Nemzettel indítunk, és utána az Index. Tárgyalások nyilván lesznek, hiszen előtte az Alkotmányügyi Bizottságnak foglalkozni, mármint a parlamenti plenáris döntést megelőzően az Alkotmányügyi Bizottságnak foglalkoznia kell ezzel a kérdéssel, és azt szerintem lehetőséget ad arra, alkalmas keretet biztosít a szükséges megbeszélésekre. Nézd, az én véleményemet önök jól ismerik. Szerintem Magyarország ma egy demokrácia nélküli többpártrendszer napjait éli. Az a kérdés, hogy egy ilyen világban, ahol az ember azt tapasztalja, hogy a hatalom különösebb aggályok nélkül hágja át, tolja félre az alkotmányos szabályokat, mi az értelmes magatartás. És én azt mondom, hogy egy parlamenti képviselő ne spekulálgasson, ne méricskéje az esélyeket. Tegye azt, amire az esküje, meg az alkotmány egyébként kötelezi. Ha ilyen helyzettel találja magát szembe, mint az itt leírt helyzet, akkor tegye meg a szükséges lépéseket, amelyeket egyébként meg kell tennie. Ilyen lépés, hogy törvényjavaslatot kezdeményez. És ilyen lépés, még egyszer mondom, pártállásról tekintet nélkül, minden képviselőtől az, hogy dönt ezekben az ügyekben. És én nem vagyok hajlandó föladni sem a demokratikus eszményeinket, sem a demokrácia jövőjébe vetett reményünket, csak azért, mert úgy gondolom, vagy úgy gondolhatjuk, nagyon logikusan, mint az ön kérdéséből is talán ez kiviláglik, hogy itt egy olyan szövetség jött létre kifejezetten egy alkotmánysértés tartósítása okán és céljából a kormány meg az OVB között, amely eleve reménytelenné teszi, hogy egy demokráciát helyreállító kezdeményezés többséget kapjon. Azzal, ha az ember ezt elfogadja, és ezt tényként kezeli, akkor lemond arról, ami egyébként a kötelessége. Nem demokrataként fog viselkedni. És én ezt nem fogadom el, ezért ha van esély, ha nincs, nem méricskéltük, ezt mondtam az elnökség ülésen is. Érdekes beszélgetnünk arról, hogy mi az esélye ennek a javaslatnak, nem méricskéljünk, tegyük azt, amit kötelességünk tenni, adjuk be ezt az indítványt. Aztán lesz, ami lesz. Hát, ha egyszer azt tapasztaljuk, hogy a demokrácia is győzhet a többséggel szemben, sőt, a többség is a demokrácia oldalára állhat egyszer a magyar parlamentben. Szépen az Index.hu, és utána pedig a Magyar Hírok. Mi lehet a következő lépés, hogyha nem sikerül mégis ezt a törvényjavaslatot elfogadtatni? Zoltán, mi régóta beszélgetünk politikai kérdésekről, és pontosan tudod, hogy mi az én hitvallásom az ilyen természetű ügyekben. Én azt szoktam mondani, hogy amíg a győzelem esély egy adott ügyben ott van, addig minden erőnket arra kell összpontosítani, hogy azt az ügyet győzelemre vigyük. Ez esetben most én csak arról tudok neked, és illetve önöknek beszélni, hogy mit tudunk tenni annak érdekében, hogy ez a törvényjavaslat megkapja a többségi támogatást. Érvelünk mellette, nyilvánosságot szervezünk mellette, el fogjuk mondani mindenhol, ahol csak lehet, hogy miért tartalatlan a mostani helyzet. És hiszünk abban, hogy a demokráciában a nyilvánosságnak van döntést befolyásoló szerepe, az érveknek igenis lehet újra súlyuk a magyar közéletben. Most csak ennyit tudok tenni, illetve minden erőnket erre összpontosítjuk. Aztán, ha ez nem sikerül, illetve az ellenfél továbbra is kitart az antidemokratikus helyzet fenntartása mellett, akkor majd teszünk egy újabb lépést. De én arra szeretnék téged kérni, hogy egyelőre ne apasszad az erőimet azzal, hogy a kezdeményezés kudarca utáni spekulációkba viszel bele, mert az csökkenti a győzelmi esélyeket. Úgyhogy engedd meg, hogy ne válaszoljak erre a kérdésre, hanem csak megerősítsem azt, hogy hiszünk abban, hogy egy normális európai demokráciában, a 21. században, ha az alkotmányos rendszer működésén belül ilyen beteges tünetek jelentkeznek, hogy miközben az egész jogrendszerünk arra épül, hogy senki sem helyezheti magát az alkotmánybíróság döntése fölé,
még a parlamenti képviselők se. Kérem, gondoljanak bele abba, hogy nem kevesebbről van szó, mint hogyha a parlament többsége hoz egy döntést. Olyan emberek, akiket kizárólag a magyar nép választott meg. De az Alkotmánybíróság úgy dönt, hogy az a döntés hiába volt többségi, és fejezi ki a magyar emberek többségének a véleményét, ha beleütközik bizonyos normákban, nekik joguk van azt megváltoztatni, és nekünk parlamenti képviselőként azt el kell fogadnunk. Vagyis minden, még a legfelsőbb népképviseleti szerv is az Alkotmánybíróság alá rendeltetik. Akkor hogyan képzelhető el, hogyan veheti bárki magának a bátorságot? Bármelyik szerv, hogy azt mondja, hogy őrá ez nem vonatkozik. Na, ha ezt tapasztalja egy parlamenti képviselő, ha hisz abban, hogy a magyar alkotmányos rend alapjaiban az építményt tekintve helyén való, akkor meg kell próbálni az ilyen anomáliákat, működési baleseteket orvosolni. És ezért beadja a törvényjavaslatot. Ez a 21. századi Európában mindenhol sikerre kell, hogy vezessen. Én hiszek abban, hogy Magyarország is oda fog vezetni. Nehéz ez ellen bármit is mondani. Hát a helyzet, önök is érzékelik, áldatlan. Ha igaz, amit mondunk, hogy a közvetett hatalomgyakorlás, parlamenti képviselőkön keresztüli közvetlen hatalomgyakorlásnál magasabb rendű, az Alkotmánybíróság ezt mondja, a kivételes alkalmakkor, vagyis nem minden nap, hanem súlyos ügyekben megtartott népszavazás, akkor egy parlamenti képviselőnek ezt el kell fogadni, és ennek a szellemében kell eljárnia, mindegy, hogy milyen pártagkönyvet hordoz a belső zsebébe. Köszönjük. A Magyar Hírlap, és pedig a Népszabadságért lesz az utolsó kérdés lehetőséget. Tessék. Pindró Tamás, Magyar Hírlaptól, elnökség úr, mi lesz a helyzet azzal a felvetéssel, amit múlt héten Répesi Róbert tett, hogy a tandíj ügyében az Alkotmánybírósághoz fordulnak, és ebben a kérdésben, illetve ebben a felvezetésben az OVB eljárását is megvizsgálná az Alkotmánybíróság, tehát ezt is hozzáteszik ehhez a kérdéshez. A másik kérdésem pedig az, hogy egyes hírek szerint a kormány azt akarja, hogy a tandíj, a vízidíj kérdése időtlenné teszik, tehát ezzel kikerülve azt a népszavazási kérdésüket, hogy jövőre vagy azután kerülhetne bele, tehát így kikerülik ezt a kérdést, és így ellehetetleníteni a népszavazásnak az értelmét. Ezzel kapcsolatban. Tehát, ha megengedesz, az első kérdésre szeretnék válaszolni. Szemben azzal a gondolattal, amelyet ön most idézett, hogy egy aktusban orvosoljunk két problémát. Vagyis, hogy az Alkotmánybíróság által is szabályos, tehát népszavazási kérdés tárgyává tehető ügyben, a tandíj ügyben nem engedi az OVB a népszavazást, ez egyik orvoslandó ügy, a másik pedig, hogy az OVB működésében vannak anomáliák, az ön által fölidézett vélemény még egy lépésben akarta ezt orvosolni, ma ezt megváltoztattuk, és 2 lépésben orvosoljuk. Tehát az OVB-vel kapcsolatos aggályainkat azt a törvényjavaslattal szeretnénk orvosolni, az OVB konkrét döntésével szemben pedig a mai napon beadtuk, vagy beadjuk az Alkotmánybírósághoz az indítványunkat, ami ez egy hosszú, szerintem elég alapos, érdekes, kimerítő, idézeteket is tartalmazó jogi magyarázatot, indoklást fűztünk. Tehát a tandíj ügyében a mai napon benyújtottuk az Országos Választási Bizottság döntésével szemben a folyamodványunkat az Alkotmánybírósághoz. És akkor volt egy másik kérdése, az pedig hogy is volt? Az pedig úgy volt, hogy egyes hírek szerint a tandíj Ja, igen. kérdésében Nézze. a kormány cselekszik. Nézze. A konkrét üggyel kapcsolatban, hogy először módon válaszoljak. A konkrét üggyel kapcsolatban van egy korábbi gyakorlat és alkotmánybírósági döntés, amely azt mondja, hogy éppen az előbb idézett fontossága miatt a népszavazás elsőbbséget élvez, ezért minden állami szervnek, talán meg is van való az idézet, tartózkodnia kell attól, hogy ellehetetlenítse a népszavazás megtartását. Így van, ezt most fel is olvasom. Alkotmánybíróság hasonló 97-es döntése. Ezen követelmények közé tartozik az is, hogy a népszavazásban érintett szervek, a kormánytól kezdve az országgyűlésig és a köztársasági elnökig eme alkotmányos kötelességgel összhangban járjanak el a már megkezdett kötelező népszavazási eljárási folyamat megzavarásától és meghiúsításától való tartózkodás kötelessége ebből az alkotmányos elvből, amely a jogállamiság elvére vezethető vissza, szintén következik. Tehát azt mondom, hogy ha a kormány jog tisztelő módon kíván eljárni, az azt jelenti, hogy a már megindított
és ebben a formájában alkotmányos kérdést annak a föltételét nem akadályozhatja meg. Tehát ez a fajta cselezés, ez a futballpályán elképzelhető. A grundon is, bonyolult esetekben még a sörözés közben a kocsmában is kénytelen az ember ilyen testcseleket alkalmazni. De a demokráciában, az alkotmányosságban, ez nem fordulhat elő. Tehát eleve szerintem a szándék önmagában alkotmányellenes. De tudom, hogy a napi hírlapírás az elég igénybe veszi az embernek az energiáit, és nem mindig marad elegendő idő, hogy az alapkérdésig visszafejtse az ember az ügyet. Na de miről is beszélünk? Hát tegyük most ezt mégis meg. Hát arról beszélünk, hogy a kormány ilyen-olyan-amolyan valóban kültelki trükknek minősíthető cselekkel megpróbálja megakadályozni, hogy az emberek élete szempontjából fontos kérdésekben az emberek dönthessenek. Ilyen a tandíj, ilyen a fizetősített egészségügy, és sorolhatnám tovább. Lenne a kormánynak egy érve, hogy ezt megtegye. Egy olyan érve, amely vitaképes. Azt mondhatná, hogy de kedves barátaim, erről a kérdésről az emberek egyszer már döntöttek. Hiszen amikor parlamenti választás volt Magyarországon, akkor mi világossá tettük, hogy bevezetjük a tandíjat. Lesz vizitdíj, ágydíj, és akkor az emberek döntöttek. Minek most még egyszer? De a kormány ezt nem mondhatja, mert az ellenkezőjét vallotta a parlamenti választáskor. Azt mondta, hogy nem lesz tandíj, nem lesz vizitdíj. Így nincs egyetlen érve sem a kormánynak, amellyel arra hivatkozhatna, hogy miért ne dönthetne közvetlenül a nép. Most ebből fakad minden. Oda megy vissza a mai helyzetnek minden nyomorúsága, hogy illegitim a kormány. Még ezt mondom, legális a kormány, tehát törvényes, proforma, de illegitim, mert nincs mögötte társadalmi támogatás. Éppen az ellen küzd a kormány, hogy kiderüljön, hogy illegitim. Ezt mi tudjuk, de ő azt akarja megakadályozni, hogy ez feketén olvasható legyen, hiszen ha kiderül, hogy a vizitdíjat, a kórházi napi díjat, vagy éppen a tandíjat az emberek többsége elutasítja, akkor azt jelenti, hogy illegitim, vagyis nincs meg a társadalmi támogatottsága annak, amit tesz. Ezért küzd a kormány körmeszakadtáig, jól láthatóan, a népszavazás ellen. És ezért keveredik rendkívül veszélyes, antidemokratikus kalandba, amikor ezt teszi, összefogva az OVB-vel. Köszönjük szépen, és a mai utolsó kérdés következik. Ildikó, parancsoljon. Ha valamilyen véletlen folytán a tandíj, a kórházi napdíj és a vizitdíj ügyében kezdeményezett kérdések nem kapnak zöld utat, akkor a másik három kérdésről tart-e a Fidesz szavazást, mint az érvényben hitelesített? Vagy csak egyre a hatból? Zoltán kollégának adott válaszomat kell most itt megismételnem, miért ne kapna? Jó esély van rá, minden érv. Alkotmányos érv, demokratikus érv, pénzügyi érv amellett szól, hogy zöld utat kapjon, és egyben megtarthassuk mind a 6 kérdésről a népszavazást. Erre ma még van lehetőség. Egész addig, amíg erre van lehetőség, semmilyen más spekulációba nem szeretnék bocsátkozni. Kérem, ezt ne vegyék udvariatlanságnak, egész egyszerűen azt gondolom, hogy a sikerhez ez a magatartás inkább elvezet, mintha spekulációba bocsátkoznék. Erre mi azt tudjuk mondani, hogy ha valaki végigolvassa a módosító indítványt, mint ahogy ezt majd önök is megtehetik, akkor láthatja, hogy itt valójában igaza van azoknak, akik azt mondják, hogy eddig nem volt zavar az alkotmányos rendszer eszegletében. Tehát nem kell módosítani a törvényt. Hiszen valóban igaz, hogy hosszú éveken keresztül ilyen probléma nem állt elő. De miután ez a kérdés, amelyeket mi éppen most akarunk szabályozni, nem rendezettek megnyugtatóan, amikor a politikai szándék, az alkotmányosság meg a demokratikus meggyőződés fölé kerekedik, hogy nem azonnal gond áll elő. Ezért én azt gondolom, hogy mindenkinek érdeke, hogy egyszer mindenkorra lezárjuk az utat tehát bármilyen pártállású kormány előtt, hogy az emberek közvetlen hatalomgyakorlási lehetőségét mindenfajta jogi ügyeskedéssel és cselezéssel ellehetetlenítse. Ez nem a Fidesz érdeke, hanem mindenkinek az érdeke. Már hogyha a Fideszen kívül más is demokratikus pártnak vallja magát, és én azért erre még látok esélyt. Tehát én azt hiszem, hogy minden demokratikus becsületére kényes
párt ezt az indítványt legalábbis érdemben megfogalmazza, és érdemben ad hozzá érveket, vagy ellenérveket, és lehetőséget egyben arra, hogy Magyarországon az utolsó közintézmény is, az utolsó közéleti szervezet is, az OVB is megértse, hogy az Alkotmánybíróság alá és nem fölé rendeltetett. Köszönjük szépen önnek, hogy eljöttek, további jó munkát kívánunk, viszontlátásra!